14 stációm József Attilával. Második. Súly nehezedik vállunkra. Isten, és keressük az igazságot, eszmélet, kész a leltár. Isten, láttam, Uram, a hegyeidet, és olyan kicsike vagyok én, szeretnék nagy lenni, hozzád hasonló, hogy küszöbödre ülhessek, Uram. Oda tenném a szívemet, de apró szívem, hogy tetszene néked? Roppant hegyei dobogásában elvész ő gyenge dadogása, s ágyam alatt hál meg a bánat, miért nem tudom hát sokkal szebben, mint a hegyek, és mint a füvek. Szívükben szép zöld tüzek égnek, hogy az elfáradt bogarak mind hazatalálnak, ha esteledik, s te nyitott tenyérrel térdig csobogó nyugalomban, ott állsz az útjuk végén. Meg nem zavarlak én, Uram, elnézel kis virágaink fölött. És keressük az igazságot. Lábunk elkophat hónaig, sejhaj, fütyülve baktatunk, igazságot keresünk, de nem találunk még sehol se. Nincsen batyunk, csak az agyunk, betyárkodó Ábel vagyunk. Nem kérdik, hogy szívünk dögé, gondolatunk az ördögé, lelkünket meg Isten fogja sziklaszántó ostorosba. Hogyha tél van, hát didergünk, és nem is tudjuk, hogy didergünk. Szemünk, fülünk lefagy együtt, lázas szóval melengetjük, nem hálunk soha árnyékban, zsebünkben is csak szándék van. Magunk vagyunk, a kenyerünk, hogyha vesztünk, úgy is nyerünk. Ínség, asszony nem bír velünk, északnak meg délnek megyünk, koldusokkal parolázunk, ott a tanyánk, ahol ázunk. Összenőtt már a két kezünk, s nem könyörgünk, nem vétkezünk. Nagy éhünk van, s nem éhezünk, mindig korábban érkezünk. Szájunkra a jövő hágott, kiáltunk emberi világot, szeretetet, szabadságot. Szél a lábunk, arcunk áldott, nézünk minden követ, ágott, ahol utat ki se vágott, sejhaj, dallal, jó vigasszal, asztaltalan szómalasztal. Keressük az igazságot. Eszmélet. Föltől eloldja az eget a hajnal, s tiszta lágy szavára a bogarak, a gyerekek kipörögnek a napvilágra. A levegőben semmi pára, a csilló könnyűség lebeg. Az éjjel rászálltak a fákra, mint kis lepkék a levelek. Kék, piros, sárga összekent képeket láttam álmaimban, és úgy éreztem, ez a rend. Egy szállóporszem el nem hibbant. Most
homályként száll tagjaimban álmom, s a vasvilág a rend. Nappal holdkél bennem, s ha kinn van az éj, egy nap süt idebent. Sovány vagyok, csak kenyeret eszem néha, léha locska lelkek közt ingyen keresek bizonyosabbat, mint a kocka. Nem dörgölődzik sült lapocka számhoz, szívemhez kisgyerek, ügyeskedhet, nem fog a macska egyszerre kint s bent egeret. Akár egy halom hasított fa, hever egymáson a világ, szorítja, nyomja, összefogja egyik dolog a másikát, s így mindenik determinált. Csak ami nincs, annak van bokra. Csak ami lesz, az a virág. Ami van, széthull darabokra. A teher pályaudvaron úgy lapultam egy fa tövéhez, mint egy darab csönd. Szürke gyomért számhoz, nyers, különös édes. Hotal lestem az őrt, mit érez? S hallgatok vagónokon árnyát, mely ráugrott a fényes, harmatos szénre konokon. Én itt a szenvedés belül, ám ott kívül a magyarázat. Sebed a világ, ég, hevül, s te lelkedet érzed, a lázat, rab vagy, amíg a lelked lázad, úgy szabadulsz, ha kényedül, nem raksz magadnak olyan házat, melybe házi úr települ. Én fölnéztem az est alól az egek fogas kerekére, csilló véletlen szálaiból törvényt szőtt a múlt szövőszéke, és megint fölnéztem az égre, álmaim gőze alól, s láttam, a törvény szövedéke mindig fölfeslik valahol. Fülelt a csend, egyet ütött. Fölkereshetnéd ifjúságod. Nyírkos cementfalak között képzelhetsz egy kis szabadságot, gondoltam. S hát, amint fölállok, a csillagok, a göncölök úgy fénylenek fönt, mint a rácsok a hallgatott cella fölött. Hallottam sírni a vasat. Hallottam az esőt nevetni. Láttam, hogy a múlt meghasadt, s csak képzetet lehet feledni. S hogy nem tudok mást, mint szeretni, görnyedve terheim alatt, minek is kell fegyvert veretni belőled arany öntudat. Az meglett ember, akinek szívében nincs se anyja, apja, ki tudja, hogy az életet halálra ráadásul kapja, s mint talált tárgyat, visszaadja bármikor. Ezért őrzi meg. Ki nem istene és nem papja sem magának, sem senkinek. Láttam a boldogságot én. Lágy volt. Szőke és másfél mázsa. Az udvar szigorú gyöpén imbolygott göndör mosolygása, ledőlt a puha lany tócsába, hunyorgott, röffent még felém. Ma is látom, mi tétovázva babrált pihéi közt a fény. Vasútnál lakom,
Erre sok vonat jön, megy, és elnézem, hogy szállnak fényes ablakok a lengedező szösz sötétben. Így iramlanak örök éjben kivilágított nappalok, s én állok minden fülke fényben, én könyöklök, és hallgatok. Kész a leltár. Magamban bíztam, elejétől fogva. Ha semmije sincs, nem is kerül sokba ez az embernek. Semmiképp se többe, mint az állatnak, mely elhull örökre. Ha féltem is, a helyemet megálltam. Születtem, elvegyültem és kiváltam, meg is fizettem kinek, ahogy mérte. Ingyen adott, azt szerettem érte. Asszony, ha játszott velem hitegetve, hittem igazán, hadd teljen a kedve. Sikáltam hajót, rántottam az ampát, okos urak közt játszottam a bambát. Árultam forgót, kenyeret és könyvet, újságot, verset, mikor mi volt könnyebb. Nem dicső harcban, nem szelíd kötélen, de ágyban végzem, néha ezt remélem. Akárhogyan lesz, immár kész a leltár. Éltem. És ebbe más is belehalt már.